Sziasztok! A szokásos angol mondat után mindjárt folytatom magyarul. Hello everybody, if you'd like to hear this message in English, you can check out the time code underneath the video and skip to it. Sziasztok! Egy pár mondattal még innen a Balatonról szeretnék bejelentkezni. Ugye a mai napon megvolt a Balaton átúszás, ugye nem ezen a részen, de megvolt, aztán megvolt életem első szörfleckéje, és elfelejtettem, közben jutott eszembe, hogy a víz kapcsán egy-két dolgot el akartam mondani, mert hát azért ez elég hullámos volt idén ez a Balaton, engem is meglepett, én gyerekkoromban úsztam, de azért én is elkaptam egy hullámot úgy, hogy eszembe jutott, hogy jó lenne vízbiztonságról beszélni. Nekem gyerekkoromban előfordult, nem egyszer a Tiszán nyaraltunk sokszor, és ott a keleti főcsatornánál nagyon sok gyerek belefulladt a vízbe egy hirtelen örvénytől, vagy ilyesmi, szóval azért hallottunk ilyeneket rendszeresen. Engem havajon kapott el egyszer egy hullám, úgyhogy nekivágott egy sziklának, és tényleg ott az ilyen, az, hogy meg tudtam őrizni a lélek jelenétemet, tényleg csak az volt, ami megmentett, mert hogy ilyenkor az történik, hogy teljesen mindegy, hogy valaki úszó vagy úszó volt, a legfontosabb, hogy az ember megőrizze a nyugalmát, és azt akartam nektek elmondani, hogy és talán ez, hogyha ilyen kritikus pillanat jön, hogy félrenyeltek, mert én is egy olyat nyeltem a vízbe, hogy ott le kellett nyugodnom, hogy ne kezdjek el kapálózni. És a kapálózásból van a nagyobb baj, mert akkor benyeled a többi vizet, és ott probléma lehet, ott mert tényleg megfulladhat az ember. Szóval, hogy lehet, hogy esetleg előfordul egy olyan helyzet a ti életetekben is, amikor mondjuk ez a tanács sorsdöntő lehet. Én azt tanácsolom nektek ilyenkor, hogy attól függően, hogy mi történik veletek, mondjuk velem havajon az történt, hogy elkapott egy óriás hullám, és hogy nekivágott majdnem a gerincemmel egy sziklának, akkor tudatos volt bennem, hogy itt óvatosan kell. Ilyen gombócba gyűrtem magam, hát itt ugye a védelem volt a fontos, tehát én így letakartam a fejemet, de a lényeg, hogy próbáltam nem pánikolni, és azt a levegőt, amivel rendelkeztem, illetve ma, amikor ugye félrenyeltem, és fuldoka, köhögni akartam, próbáltam arra a levegőre koncentrálni, ami a tüdőmbe volt, és nyugodtan azzal a levegővel megvárni, amíg vagy a hullám kidob a vízen kívülre, vagy pedig beszélget velünk a hullám, vagy pedig én magam ugye a mai napon, hogy föl tudok úgy jönni, hogy kiemelkedek annyira a vízből, hogy nem egy következő hullám kap el, mert ilyen esetben engem is, ha elkap még egy hullám, akkor én is megfulladok. Szóval hogyha ilyesmi történik veletek, akkor igyekezzetek nyugodtak maradni, és örülni annak, hogy van ott levegő a tüdőtökben, nem fulladunk meg azonnal, de minél jobban levegőre tenni magatokat, és csak akkor venni a következőt, és kiköhögni, amit ki kell. Egyébként kicsit őrült nap volt, most még itt így az esti futás kapcsán azért elhangzik, hogy egy kicsit őrült ember vagyok, ezt nem tagadom. Még annyit akartam mondani, hogy ezért tudjátok, szerintem ez nagyon fontos, hogy mindenki magához mérten állítsa fel a kihívásait, mert egyébként nekem sem könnyű úszni, tehát eljövök egy Balaton átúszásra, és az emberek azt gondolják, hogy hát nekem azért, mert úsztam gyerekkoromban, ez egy könnyű dolog. Nem. Én is évről évre romlik a formám, minden egyes alkalommal ki kell találnom azt, illetve hát meg kell győznöm magamat azt, hogy oké, de ma este futni fogok. Miért? Egyébként azért én azt szeretem, erre jöttem rá, én azt szeretem csinálni, amit nem kell. Mert akkor abban van egy olyan, hogy egyrészt edzed magadat akaraterő szempontjából is, másrészt meg mégis van egy ilyen szabadságélmény, hogy te döntötted el, hogy ma futni fogsz, vagy ma úszni fogsz. És ez a végén ad egy óriás elégedettséget. Tehát ha sportoltál korábban, akkor kicsit jobban kell igyekezzél, ha nagyobb energiáid vannak, akkor kicsit többet teszel. Ha kevesebb, akkor is fontos, hogy valamit tegyél, mert ne felejtsétek el, hogy az ilyen 30 éves korában az ember elkezd megindulni a lejtőn lefelé, és egy ponton nem nagyon lehet ezt visszafordítani. Tehát még amíg 31, 2, 3, 4 évesek vagyunk, már több is, akkor gyorsan még kapni kell az alkalmon és valamit tenni, mert akkor a szervezetünk edzett marad. Később ezt már nem lehet. Egy ismerősöm, ez a végszó, egy ismerősöm 30
velem, és ő akkor azt mondta, hogy tudod, én körülnéztem, hogy mit tudnék csinálni, hogy karban tartsam magam, és a srác tűzforgató lett, illetve hát ez a, nem tudom, tehát, ja, tűzforgató, tehát ez a bottal tüzet forgat. Na, ő neki egy akrobatikus gyakorlat, ami erőt próbáló, az úgy néz ki, hogy egy kezes cigánykerék, a másik kezével törgeti a tüzes botot, és azt mondta, hogy olyan izma fáj az embernek, amiről egyszerűen nem is tudja, hogy létezik. Tehát, hogy ő is ilyen eléggé jó dolgokat fedezett föl eközben, illetve az új sporttal, amit bevezetett az életébe. Tanácsolom nektek, hogy próbáljatok ki dolgokat, még akkor is, ha eldobjátok, mert nem fogjátok tovább csinálni. Én még augusztusban megyek valószínűleg siklóernyőzni, egy első körű siklóernyőt fel, belenéznek abba is, aztán ki tudja. De ez így jó, ezt tanácsolom nektek is, a vízzel pedig vigyázzatok. Sziasztok! Okay, so one more time from Lake Balaton, I wanted to talk to you guys briefly because I had the lake swimming today earlier on, and actually, as you can see, the water is pretty wild today. It's been very windy. In fact, I even had my first windsurfing lesson a few hours ago, which was great. But I wanted to talk to you about water safety just for a moment because it can be life-saving. Honestly, I'm a former swimmer and even I can have a difficult time with water. Today I swallowed quite a bit of water as I turned. I was swimming freestyle and I just got a big hit in the face and I started choking. And I wanted to remind you that when this happens to you, and it can happen to me, and it's very scary. It can choke me. I can drown. What's important is that you stay calm and concentrate on the air that you have in your lung, and don't panic because we don't choke right away. You try to get yourself out of water. Safe enough to the point where you can take your next breath, cough it out, and you are not in danger, because if you come out and you panic, then you get the next hit of water, that can be the end of it. It actually happened to me in Hawaii once. I was caught in a wave, huge, very powerful wave. It was tossing me for long seconds, and it actually hit me against a rock. It almost got my spine. And it was very scary. Just a few years before I was a swimmer, and I was very scared. So what I did, I covered my head. I tried to stay calm and just focus on keeping my body safe. And as soon as the wave spit me out, I was free to breathe, and even then it took long minutes actually to recover and to feel fine. But my advice to you in water is always to remain calm. So anything scary happens to you, don't panic, because panicking can be the single thing that kills you. And I think that's what a lot of people forget when a scary situation like this happens. Another thing I wanted to tell you is as you can see, and it's been a crazy day, and I'm gonna have my evening run. My friends are telling me I'm crazy, and I don't deny it, absolutely. I think at times I tend to be nuts, but that's the kind of energy I have, and I think it's important for us to use our energy well. It's still better than, wasting it on parties or anything, although I have a lot to learn, balancing myself out. But what I can tell you is, always measure everything up to your strength. So if you are an athletic person, obviously you're going to have to do a little more. But we all have to push ourselves a little bit. And I always like to say, why do I do these things? Crazy things, even volunteering, all that stuff. I like to do things that I don't have to do, because then it gives you that freedom, that feeling that I'm free to do this today. I could do other things, but this is what I want to do today. And you can call me crazy, but at the end of the day, when I'm done with it, it just feels great that in my freedom of choice, I made a good decision. I encourage you to stay active.
right around, you know, our when you start your third decade, you know, when you turn 31, 32, especially around 35, it's going to get a lot harder to get yourself back in shape, and then it's just downhill. So what me and my friend said a few years ago was that this is the time, you know, we're in our mid-30s, we can turn it around now and stay in good shape, or we can reach 40 and then it's going to be a hell of a work and it just won't be the same, it won't work. So, well, he actually decided to take on a brand new sport altogether. I'm not going to bore you with that, but as you can see, or as you hear it, I took my first windsurfing lesson today, and I want to go kiting this year. I think it's kiting in English, but I have to look into it. Well, in a few weeks, if I end up going there, I signed up for lessons. I will sure let you know, and I encourage you to do the same and let me know what you're doing, how you are staying active, whatever you have on mind when it comes to sports. Thanks for checking in, and I'll see you soon. Take care, bye.